mondok. Köszönöm a kritikát. Igen, ezt a választ köszönjük szépen, hát őket hívtuk ide meg egyébként. És akkor de azt gondolom, hogy azért itt olyan kérdések merültek fel, ami ugye a munkáltatóhoz tartozik. A munkáltató nincs itt, vele lehetne ezt megbeszélni. Munkálkát nem munkáltató. köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen, hogy azt menjünk bele, hogy egyre szavait meg. Mindenkitől türelmet és hőmérsékletet szeretnék kérni. Elnézést, akinek várnia kell. Szabó képviselőnek szeretném megoldani. Szépen köszönöm. Igyekszem nagyon röviden, nem biztos, hogy mindenkinek szimpatikus lesz, amit mondok. Lényeg az, hogy az ország bevételének, 4 napi bevételéből mindent meg lehet oldani, legalábbis Budapest vonatkozásában. Semmilyen gond, nem lesz helyre lehetne hozni a múltat. Nyilván ez még nem jelenti azt, hogy ezután minden úgy működhetne, mint eddig, de nyilván a BKV-ban is bizonyos dolgokat át kéne alakítani, olyan nincs, hogy valami tökéletesen működik. Tehát mindig lehet korszerűsíteni, és ezeket meg is kell tenni. Jószerivel, amikor én azt mondtam, hogy pontosan tudják, hogy a bizonyos járművek esetében 40 éves a lemaradás. Ők tudják a legjobban, ez nem kell politika. Annyit viszont fontos itt és most elmondani, hogy itt ülnek a szakszervezet képviselői. A szakszervezet képviselői úgy tudom, hogy be vannak vonva bizonyos döntéshozatalba, többek között a szervezeti és működési szabályzat elfogadása biztos, hogy azt önöknek alá kell írni, a kollektív szerződést biztos, hogy alá kell írni. Tehát ilyen értelemben önök tájékoztatva vannak, és jó szerintem az előbb hangzott el, hogy sikerült önökkel megállapodnia a munkáltatónak a bizonyos kérdésekben. Nem ezt hallottál? Szó szerint nem. Az átmeneti foglalkoztatás például önök aláírták. Mert én az ellenzék oldalán ülök, meg vagyok döntéshozó. Tehát az, hogy mit tenne a Jobbik adott esetben, hogyha dönthetne, erről értelmetlen beszélni olyan értelemben most, mert önöknek ez most fáj. Tehát most van önökről szó. Az, hogy ha egyszer majd mit fog tenni, vagy mit ígérünk, ez nem a kampánynak a része. Tehát nem is szeretnék ezügyben kampányolni. Ezek a fontos dolgok. 4 napi bevétel, igen, a kormánynak van erre hatásköre, a kormány tud ebben dönteni, csak nem is a főváros. Ezt Horváth képviselő úr is elmondta, hogy jószerivel akkora a pénzelvonás Budapestről, ami jószerivel nem kezelhető. Köszönöm szépen. Mi is köszönjük. Szeretném mindenkinek felhívni a figyelmét, hogy nagyon rövid az időnk, 5 óráig tart a rendezvény. És ezért, aki hozzászól, azt kérném, hogy tényleg frappánsan röviden, természetesen megadom Manzéli úrnak is a szót. Köszönöm. Köszönöm, és próbálok röviden, mert itt elhangzott valóban jövőkép, mit lehet csinálni. Valóban én is azt érzem, hogy most pillanatnyilag nagyjából egy pöcegödör közepén ülünk, és azon gondolkodunk, hogy most hogy de legyen büdös. Rövid távon ezt most nem lehet megoldani, ebből ki kell mászni ebből a gödörből, ruhát cserélni és menni tovább. Tehát sajnos itt meg kell oldani mindenképpen a BKV finanszírozását, hogyha bármit akarunk csinálni, a BKV finanszírozásának megoldása nélkül nem lehet megoldani. Szeretném azt mondani, hogy azt gondolom, hogy önöknek a dugódíj barátja. A dugódíj, amit csak az LFP vállalt föl, azért a barátja, mert ez egyrészt bevételt generálna, legalábbis reményeink szerint 20-30 milliárdot alaphangon a BKV-nál, illetve a tömegközlekedés finanszírozásáról, másik oldalon pedig kapacitás többletigénnyel jelentkezik, hiszen valójában azok az autósok, akik kényszerűségből ennek a dugódíjnak a hatására átülnének tömegközlekedésre, közösségi közlekedésre, az nyilván egy nagyobb utas létszámot jelent. Tehát ez több busz, több villamost jelent, és több buszvezetőt és több villamosvezetőt. Tehát azt gondolom, ez mindenképpen egyrészt a finanszírozás szempontjából is jót tesz a városnak, mert a város ugye nem csak arról van szó, hogy itt a dugók vannak, hanem a légszennyezés, ami nagyjából ugye 90 napnál
most már magasabb az a határérték feletti napok száma, az egészségügyi határérték feletti napok száma. Volt ez még tavaly, idén már nem lehet mérni, mert nem jutott pénz a mérőállomásoknak az ellenőrzésére, javítására, úgyhogy leálltak a mérőállomások, úgyhogy nem lesz mobiliadó, ebből az is következő. Tehát finanszírozást meg kell oldani. Elhangzott az, hogy miért Budapest ellenzéke, vagy miért Budapest ellensége a politika. Ezt mi is gondolkodunk ezen, hogy vajon a Fidesz felső vezetése az miért Budapest ellenes. Ezt megint én nem szeretnék itt politikai nagyon szöveget mondani, de hát azt látni kell, hogy jellemzően a Fidesz vezetésében, hogy így mondjam, vidéki titánok vannak, még a Rogán Antal is ugye, ha jól tudom, valahol Karcagon született, vagy valahol Szarvason, nem tudom pontosan, de hogy annak együtt, hogy ő egy fővárosi 5. kerületi képviselő, Habonyival járult hozzá a főváros működéséből ebben a ciklusban, hogy elvont 3,5 milliárdot az ingatlan vagy az idegenforgalmi adót, elvonatta, a kerületekhez juttatta, így neki plusz 1 milliárdja van, a fővárosnak 3,5 milliárd, ezt megint be kellett pótolni. Szakmai, még egy gondolat, szakmai okok, hogy most miért kell a kiszervezés, ugye erről volt szó, hogy szakmai okok nincsenek. Hát a szakmai okok az értelemszerűen ez most annyi, hogy a tarlóség megnyerték a választást, az ő programjuk erről szólt, hogy ezt a londoni modellt bevezetik. Nagyjából ezt lehet szakmai oknak mondani. Mi már sodródunk ebben az eseményekkel, és egyelőre nincs ráhatásunk, hogy ezen módosítsunk, vagy változtassunk. De hozzáteszem, ezt is lehet jól csinálni. Nem arról van szó, hogy ez eleve elutasítandó, azt gondolom, hogy ezzel érdemes próbálkozni, de a BKV mindig is a legnagyobb szervezet marad, mindig is önök lesznek elméletileg a méretgazdaságból adódóan a legköltséghatékonyabban, legfeljebb több, hogy így mondjam, kis cserkész, majd kicsit próbálja önöket csiklandozni, legalábbis reményeik szerint. Tehát én azt gondolom, hogy az a jövőkép, hogy jobb tömegközlekedés lesz, több busz, több villamos, és ebben egy kicsit belefér az is, hogy esetleg 1-2 busz, vagy a 10-15-20%-ig körülbelül azt esetleg más alvállalkozók üzemeltessék azért, hogy meglegyen a referenciál, hogy mit kell tudni a KV-nak is produkálni. Köszönöm. Köszönjük szépen, főleg azt, hogy konkrétan legalább az elképzeléséből az LMP-ben mutatom, és akinek ígértem természetesen ne haragudj, de látod, hogy örülök neki, hogy ilyen aktívan vagy. Tisztelettel üdvözlök mindenkit, kollégákat, a megjelent vendégeket is, Tulcsán Sándor vagyok. Hát úgy nagyjából 80 térpesti üzemegységautók szeretném a képviselőtől elnézést kérek, hogy legyintettem, nem tiszteletlenségből, csak egy autóbuszvezető vagyok, tudunk uralkodni magunkban, úgyhogy autas is oda jön, akkor is azt mondom, kérem szépen tessék mondani, mi a problémája, hogyha ideges is vagyok, úgy így szeretném folytatni. Azt szeretném mondani az egészben, hogy 81 óta dolgozom a tömegközlekedésben. 81 előtt a Volántrösznél és a BKV-nál is voltam, mint sportol. Végigéltem azokat a dolgokat, amik a nagyon csúnya dolgok voltak abból a korszakból. És akkor már hasonlóképpen működött a BKV, mint most. Én a BKV-nak köszönöm, és más nevében is mondhatom, hogy nekem munkát ad, fizetést, és el tudom tartani a családomnak. 7 gyerekem van, az első házasságomban 2. Én az összes vezérigazgató alatt szolgáltam a Volántrösznél, meg a BKV-nál. A Volántröszből a BKV-hez jöttek a vezérigazgatók, amikor a Vaznalatban voltam, ott is ismertem jól, onnan is ide jöttek a vezérigazgatók. Az egyik neveket nem mondok, az egyik vezérigazgató titkárnője volt az én feleségem, az első. Mivel láttam a BKV, és mindig elvállam. Most csak azt szeretném elmondani, hogy én nem vagyok tisztában ebben az egészen. Én csak a saját nézetemet szeretném elmondani. Úgy érzem, hogy egy ilyen teljes porháború folyik most a BKV ellen. Olyan, mint hogy egy keresztes hadjáratot folytatnának a járművezetőkön keresztül a BKV dolgozók ellen. Én ezt egyre jobban már morálisan is teljesen el vagyok gyengítve olyan szempontból, nem magának mondom, csak így általánosan, hogy nem érzem magam biztonságban. Nekem minden egyes évre tovább tolják a nyugdíjamat. Most is be akarom nyugdíjra, mert most megírják dolgoznom 2 évet. Van 42 és fél év munka. Na mindegy. A lényeg az, én úgy veszem észre, hogy ez az egész a politikai, a nem hozzáértés és a személyes harcoknak a következménye, ami itt van. A BKV mindig a politikai szinterek harcterévé teszik állandóan, és ennek mindig az alkalmazottak visszák meg a legjobb. Én ezt úgy látom, az egyetlen cég, ami megmaradt ilyen nagy cégekben. De most a BKK-val még azért nem jöttek egyet, mert nem tudom, hogy minek van.
Én Fideszes szavazó vagyok, én fölemeltem a Fideszt, meg fölemeltem a sok millió ember a jobboldali szavazó vagyok. De egy kicsit, hogy mondjam, egy kicsit szakmaira hozzáértést vártam volna a Fidesztől, mert ne olyan embereket nevezem ki, akiket úgy érzem, hogy a tapasztalat lehet, hogy iskolája megvan valakinek, és nem lesz menni. De hát én úgymond 30 év tapasztalatommal sem mertem volna elvállalni olyan felelősségteljes állásokat, amiket némely fiatal elvállal. Csak azért, mert papíron van. Nekem 5 szakmám van. 5 szakmám van, amiről papíron van. És mégis van olyan szakma, amivel nem mernék dolgozni, mert nincs hozzá megfelelő tapasztalatom. És a megfelelő időm, amit eltöltöttem benne. Na most itt egész most csak az autóbusz ágazatban tudok beszélni. De csak arra kérlek, hogy röviden, mert hidd el, nagyon sokan hát mindent állandóan cseszegetnek minket, büntetgetnek minket, ellenőriznek. Rossz, lerobbant, szinte üzemképtelen roncsbuszokkal dolgozunk, és mégis oda jön a néni, és bead egy szőlőt, bead egy távol csokoládét, és az azt mondja, hogy köszönöm szépen, hogy hazahozott ilyen szépen ebben a Pride busszal. Ilyen dolgok vannak. És akkor az ember, hogyha a szolgáltatás színvonalát akarja emelni, akkor mi a lényeg? Oda jön, jó, és kiváló PKK-s vagyok, magát megbüntettem korai ajtónyitásért. Mondom, hol? Főúton jelentem. Mondom, hol? Végigmentünk az egész vonalon, minden kész, nem volt semmi probléma. És följelent, azért, mert egyedül voltam a vonalon, a 4 kocsi helyett, szakadó esőbe. Még azokat az utasokat is fölvettem, akik kilométereket gyalogoltak az út mellett, hogy ne azon a játék, és ez nem tetszett nekem. Na most kérdezem én most akkor, az utas van, mi értünk, vagy mi vagyunk az utasokért? Ez is abból adódik, hogy olyan embereket vesznek föl ellenőriknek, akiknek szakmailag és a tapasztalatok semmi közük az egész dologhoz. És a kutatás akkor lát valamit, és akkor azt hiszi, hogy akkor úgy van. Én úgy látom, hogy ez az egész bele fog fulladni a saját előkészített gödrébe. Azért, mert 68-ban, amikor elkezdték, emlékszem, amikor próbálgattuk a jegyet, a Kádár rendszerben, hogy ki kell utaztani. Azóta szinte semmi nem változott. Az emberek változtak. Elmondom, este 8 óra után senki nem utaszt jegyet. Én ezt merem bocsánat, még az is, aki becsületes ember, nem bántam azokat a különbségeit. Én ezt 20 éve tapasztalom. Kinyitom a jegykezelő készüléket, este 8 előtt tök tiszta, éjfélkor kinyitom, tök tiszta. Úgyhogy az emberek annyira el vannak szegényedve, hogy egyszerűen már nem tudnak ehhez a BKV-nak a fenntartásához hozzájárulni. Ehhez kéne valamit kitalálni. Meg az, hogy lehetne... Kidobáltál Hát nem tudom, én csak azt mondom, hogyha így lesznek a igazából nem magam miatt beszélek, hanem a fiam miatt, ő is itt buszvezet. Köszönjük és neki van szerződés. Köszönjük szépen. Tehát megint csak az emberi oldal jön el, amit úgy érzünk, hogy egyáltalán nem vesznek figyelembe.